Na, hello, hello. Hello, sziasztok. Mi a helyzet? Jóság. Szia, Gabi. Szia, új honlapod. Ej. Hát. Most a kamera uncutkodik. Hős. Szia, szia. Mi újság van? Álkaja? Szia, ti. Hello, hello. Ki nem, ha én, de megint apró technikai hibákba ütköztem. Meg fogok süketülni a végére, az biztos. Felvevőn keresztül nem nagyon tudok hangerőt állítani a fülesen. Szóval a füles az most 100%-os hangerőn szól. Nagyon jó, nagyon jó. Tehát, szokásos. Jó, nézzük meg a játékot. Aztán mindjárt kedvenc moderátorom elmondja, hogy mi a helyzet a hangokkal. Illetve a képpel. Hé? Miért nincs hangom? Vagy mi? Játékhangokat, vagy én vagyok halk, vagy néha háttérzaj van. Jó. Jó. Hát majd akkor mindjárt elindulunk, az hátra elnyom minden más hangot. A játék. De lehet, hogy kicsit visszahallatszik a fülesből, mert mondom az üvölt. Aha, oké. Igen, az OBS-t is újraállítottam, mindent újra másoltam, aztán lehet, hogy a hang az nem lett. Igen, akkor nagyon jó. Nagyon örülök neki, fülesből behallatszik. Mondom az üvölt. Gabi, még mindig hangos vagyok?
Ja. Hát lehet, de nagyon zavaró, vagy nagyon lehet hallani ezt a susmust. Szia, Viki! Hát, ha igen, akkor nagyon zavaró a visszahallás, akkor nyomok egy escape-et, aztán visszaállok a régi. Szia, Tigris! Hello! Jó, oké. Jó. Na, hogyha így most nagyjából jók leszünk, hogy azt mondjátok, hogy így elviselhető, akkor szerintem megindulunk. Jó van. Na! Gameplay! Azért jöttünk, lássuk a varázsvilágot. Kicsit farmolgattam. Ja, ez a Matrix, csak még a régi fajtából. Ez a régi verziója. Kicsit farmolgattam, amikor hazajöttem. Megcsináltam egy-két mellénküldetést, hogy az inventorink ne teljen meg olyan gyorsan. Aztán azt szomorúan tapasztaltam, hogy kaptam a 4 küldetését, 4 plusz helyet a táskába. Remek volt, aztán elfogyott a levelem, amivel ezt a kihívásokat kell csinálni. Aztán nem tudom, hogy azt honnan lehet szerezni. Szerintem lehet, hogy az nagyobb küldetés, ebből fogalmam sincs. A másik dolog, amit terveztem még streamen kívül, az az állat befogós küldetés. Hát az még nincs meg. Azt hittem, hogy ezt már megkaptam, ezt a küldetést, de nem. Helyette a szükség szobájából hát kicsit elindítottam egy vállalkozást, főnek az életgyógyító elixírek, mert béna a színer, aztán azt kell. Jaj, mindig Roci. Főnek, megnőnek a gazak. Ennyi mindent csináltam meg. Aztán nyomtam egy kis szundit. Jó lenne, kis pálinka főzést azt adnám, mert azt lenne legalább pénz a játékba, de... No, nincsen. Szóval ennyi történt streamen kívül, ami Twitchen volt fönt, amit oda fölraktam, és ott, hát, na, sör, cigő, minden volt. De mindegy, az a Twitch. Szóval, akkor lássuk, milyen küldetések vannak jelen pillanatban. Igen, tegnap néztük, ezt a fluxweedet kéne ültetni. Megvettem hozzá magokat, de annak nagy ültető láda kell. Hála jó Istennek, az 3000 pénzbe kerül, nekem meg van 200. Szóval... igen. Szóval kell pénz. Akkor maradt egy repülős küldetés, meg ez a 2 bénja. Szóval
szerintem akkor megcsináljuk a főküldetést, beszélünk az alkoholista gondokkal. Igen, 17-esek vagyunk. Más így összefoglalóként szerintem nincsen. Szóval, akkor megyünk az öreghez, aki ez a leggyorsabban innen tudunk menni. Ennyi történt. Ja, meg délután indítottam véletlenül ide YouTube-ra egy élőzést. Összeszedett vagyok. Na. Akkor megyünk a szeszélyes lépcsőkön. Mit mondtok a képre, hogy stabilabb? Már ugye most már direktbe jön, nem a jó internetemen keresztül. Teljesen stabil nem lesz, mert attól még a netem szar, ami főtőtök. De viszont elméletileg lehet, hogy jobbnak kell lenni. Ja, meg... Ja, az ott véletlen volt, mert az OBS-ben a profilt véletlen a YouTube-on hagytam a Twitch helyett, aztán... Hello again, Mr. Moon. Oh, I was hoping to see you again, my young friend. Gladwin Moon, Amit megszakítottam, és utána mondtam, hogy töröljön le, de nem törölte le, fölrakta. Na, itt van az alkoholista öreg. I'm afraid I had a rather disconcerting encounter. Although I hear your visit to Hogsmeade was even more eventful than mine. I suppose you could call it eventful. I certainly wasn't expecting a troll attack. Oh, of course not. And from what I understand, the village was lucky you were there. In fact, my recent visit to Hogsmeade is the reason I was hoping to bump into you. I could use your help with something. Do you see that curious statue over there? Watch what happens when that light changes. Az öreg fél ezektől a kis szobroktól, ezek a demigodoktól. Jó, a 20 éves monitornak nem tetszik annyira. És ugye ő most megkér minket arra, hogy ezeket gyűjtsük be. Ezeket a demigodokat persze csak éjjel lehet, mert nappal is ott vannak, csak akkor nem lehet felszedni őket. És az öreg valamiért fél tőle, és valaki megviccelte a kastélyba. Ezeket kiszortírozta így, akkor az öregnek kell összeszedni, de hát ő meg posik tőle. Jó, elittem az agyát. Pedig ezek ilyen kis szobrok. Which takes the form of whatever scares you most. This one took the form of a demiguise. A demiguise? Úgy nem tudom, mi történt, de Twitch-en például már 1080-ban engedett. Még tegnap előtt még csak 480-ban engedte. Those statues are demiguises. The moons, I assume, are an uninspired play on my name. Some jackanapes used a boggart to learn my greatest fear and use it against me. I have my suspicion as to the scoundrel or scoundrels responsible. It is my hope that they will slip up and reveal themselves as the statues disappear. That is why I need your help in removing the statues. Why me? A couple of reasons, frankly. First, your daring do against those trolls in Hogsmeade has gained you a reputation for fearlessness. Second, as macabre and hideous as a demiguise is, most would find my fear of them unwarranted. You, however, have seen how they affect me.
I'm at my wit's end, young friend. I simply can't bring myself to go near them. In fact, I know of 2 statues right here in the faculty tower. Perhaps you could start simply by removing them, so I can go about my evening duties. Persze, örömmel I'd be segítek. glad to help you, Mr. Moon. Oh, I knew I could count on you. First, you know how to cast a Annyira disillusion nem charm, szeretem correct? ezt a küldetést. You'll want Meg to ez do that before ilyen wandering the többi tower at küldetés night. mellett futó. Next, you'll notice that the door is locked. However will you get in? Alahamora, that's how. But what about curfew? Curfew? Oh, tosh. I sense you're a bit like me when I was your age. Oh, the school was my oyster. And I took advantage of it. Oh, everyone loved me for it. Oh, those were the days. Now, you'll find one statue in the prefect's bathroom Megtanulunk egy új and the varázslatot, other in de the hospital. ez az a varázslat, amit Oh, and thank you. nek a mechanikáját, vagy hogy mondjam, de szerintem ez hülyeség volt így megcsinálni, mert mindjárt. Ugye a filmben, hogyha varázsolják ezt a varázslatot, az alalmórát, akkor piff, kinyílik a zár, lehet zsalni. Na, a játékban ez nem így működik, hogy odamész, rápiffelsz, kinyílik, hanem tettek bele egy rohadt minigémet. Most egy olyan varázslatnak, aminek az a lényege, hogy egyből kinyitja a zárat, most nekem még kell ilyen tolvaj, kulcsos, megoldásos minigémet eljátszanom. Szóval ez olyan... Ugye így úgy kell forgatni ráadásul a karikákat, hogy a piros is beadjon, meg a zöld is beadjon, és ez mellé ott is kell tartani. És akkor fog kinyílni. Szerintem ez felesleges és hülyeség volt belerakni. Mondom, a varázslatnak az a lényeg, hogy rápiffelsz, azt zsalsz. Hát itt nem, itt még rápiffelsz, aztán... Hát de ez csak az én véleményem. Itt is vagyok. Gondolom. Na! Az a lényeg most, hogy össze kell szedni 2 ilyen kis szobrocskát a tanári szobából. Ez miatt kell lopakodnunk, amit lehet, hogy majd be is fogok titűzni. Ugye? Hogy értem én, hogy milyen tolvajos játékokba kell a lockpickes, ez a zárfeltörős minigame, jó, aláírom, de varázslósba most ne rakjuk már bele, hogy ezt az egy negatívot nagyon tudom hozni a játék ellen. Ez szerintem hülyeség. Na mindegy. Itt azért kilutoljuk a tanároknak a szobáit, már ahova enged, ráadásul eddig itt nem mászkált szellem. Vannak dolgok, amik eddig nem úgy voltak. Mondjuk biztos volt frissítve. Hát, megy az ártörés csak. Na, itt például már a level 2-es Alahamóra kell. És én gondoltam, hogy jó, egyes szinten eljátszák ezt a lockpickes izét, és akkor a későbbiekben, mondjuk csak 2-es szintig csináltam meg, mert utána már idegesített ezeknek a szaroknak a gyűjtögetése. Hogy gondoltam, hogy akkor már level 2-es szinten nincs ilyen minigame, de és
ugyanilyen, és még szedjék ki. Szóval... Igen, ezt nem tudom. Szerintem ez hülyeség. Igen, a lopakodás az a első streamben is nagyon jól ment. Revelio. How are your students getting along this year? Rather poorly, I'd say. Is that so? We're raising a generation of coddled cape flappers that can scarcely tell the difference between aconite and Hallanak. Revelio. This must be the prefect's bathroom. Érted itt is, hogy lopakodsz, jön egy zár, nem, te még ott megállsz, minigémezni, ki zökkent. Szerintem ez egy igencsak rossz pont. Aloha more. Nézd meg! I don't think that's what that class is for. Right. Troll. Speak to a prefect that way. I'm a prefect too. Ugye ez a prefektus fürdő. 50 health points. You really can't do that. Ó, össze kell szedni még egyet. Ugye ez is egy ismert a Harry Potter filmekből, ez a gyengélkedő. Itt van a vörös professzorasszony! Hú! Hát ez megfordult. Ugye a filmekben Harry Potter az valahol ezekbe az ágyakba feküdt valamelyikbe. I'm partial to Hufflepuff myself. What was that? What was what? I thought I heard something. Nem hallottál semmit. És most vissza kell lopakodni az alkoholistához. Nem akarsz elmenni, mert innen csak oda tudnék lőni, ahova megyek. Biztos nagyon érdekes az a szoborbátyja, de... Nem szeretnél indulni valamilyen irányba? Kérlek, légy szíves. Könyörgök. Rohadjál ilyen. Ugye nem indulsz el a lépcsőn fölfelé? Visszamész szobrot nézni, megverlek.
Nagyon jó vagy. Legjobb prefektor. Köcsög. És te honnan kerültél ide előre? Revelio. Előbben láttam itt, ezt csak itt álltak a professzorok. Jó, már mindjárt kijutunk. Itt már nem volt senki, ugye? Jó. Na, öreg! Itt vannak a Hello, Mr. fóbiáid. Moon. I have the moons you asked me to collect. Oh, goodness! You're as fearless as I'd hoped. An excellent start. If we can collect more, it may shed some light on who's behind all this. Of course, I first suspected Peeves. He drove the previous caretaker, Rancorous Carp, to an early retirement with his intolerable buffoonery. But that does not Mindjárt explain the boggart in megnézem. Hogsmeade, does it? Elvileg de. I am determined, with your help, to discover the Elvileg. identity of my tormentor. It's definitely intriguing. Ezt szívesen segített. I'd like to help you solve this mystery. You, my friend, are a Vagy gentle mindjárt. person and a Meghallgatjuk. scholar, and I have something to offer in exchange for your assistance. Aztán gyorsan Now, rápillantok. remember, Egy the kis türelmet moons kérek are majd only addig. retrievable at night. Thus, I encourage you to use a disillusionment when necessary. Understood. I shall keep an eye out. I appreciate that. Na. Oh, and I knew you were the one to ask for help. Keep at it so we can solve this mystery. Addig meséltek valami szépet. Egy-kettő percig itt elbózkodok vele. Várjatok, nem látom. Nem látok. Egy pillanat. Nem. Aha, jó. Hát, jó. Uno momento. Hát most hirtelenébe. Rá vagyok itt veszülve itt a dolgokra. Megy a matek.
Majd megnézem, szerintem ezt később, most nem akarom ezzel tovább húzni az időt. Ja, egyébként 18-asok lettünk itt, ahogy visszaléptem, de már mindjárt ti is látjátok, 1 perc. Stop by the 3 broomsticks when you can. CD. I would like your help with something. As I mentioned, my sister No. Anne misses Hogwarts, and she hasn't been herself lately. Ó, I'd like to take you up on your promise to visit her. I'm Sebastian heading to Felcroft előkerült. soon, so I look Végre, forward to seeing ezt you there. vártam. It's just south of Hogwarts. By the way, hope you're De faring Sebastian well a with the blasting curse. Mardekáros Still one of my favorites. csoporttársunk, aki Now that you've attended Beasts class, huncu I've asked dolgokat Deek tud to assist you tanítani, in using the room to further your studies in that regard. Please jófajta meet him there when you can. képességeket. I've not heard from my uncle Roland Az in quite igen, some time. jönnek ám a I've been beside küldetések. myself Jók with worry. vagyunk, jó van. Could you meet me in the courtyard? Szuper. Na, akkor... Nem, a PS5 már nem az a fajta, mint a 4-nél volt. Szóval... Meg se mukkan. De... Bevallom, ezt a részét elfelejtettem átállítani PS-en. Hogy küldjen ki dolgokat. De ezt is pótolni fogom. Így is akkor föl lehet írni a következő streamre, hogy napról napra jobb. Vagy nem. Na. Akkor küldetések. Bárki bármit mond, Sebastiannal fogunk találkozni. Igen, igen. Sebastiannak az izéje kell. Lehet, hogy a fő küldetése után? Nem baj. Megyünk Sebastianhoz. Mert félek, hogy valami beszélgetést én elnyomtam, amit nem kellett volna vele kapcsolatban, vagy rossz választottam. Mindenki kesse be magát, biztonsági jöveket szépen csatoljátok be. Repülni fogunk. Kurva sokat. Hogy néz ez ki így nagyban? Hát ez egy lófasz. Most a kép az borzalmas, nem? Tegnaphoz képest borzalmas. Vagy csak én nem látom úgy. Most ritkagatja, nem? I should investigate. Ja. Ó. Tegnap jobb volt, nem? Tegnap jobb minőségű volt. Érdekes. Gondolom ez jelenti azt, hogy ne vegyél olcsó kapcsolókárdot. This place has seen better days. Hát a tegnap szebb volt.
Már kicsit hiányzik a PS remote. Egyébként netre azt írja, hogy még sose volt ennyire jó. Az most túl stabilabbnak mutatja. Na mindegy. Itt tanul valamit az ember. Hello. You made it. Enjoying the view? Keeping an eye on things. Feldcroft isn't what it used to be. No one has felt safe here since Ranrock's loyalists took a peculiar interest in that castle over there. Rookwood Castle. My uncle Solomon is a former Auror and refuses to look into it, even after Anne was cursed by one of them. Possibly with a wand, no less. I heard a goblin refer to wizard kind as wand carriers. Are goblins forbidden from carrying wands? Precisely. That's why I'm on the hunt for answers. If I'm to cure her, I need to understand what happened to her. Anne was always the most mischievous of the three of us. Which is saying something, knowing me and Ominous. I'm hoping a surprise visit from me and a new friend from Hogwarts will help lift her spirits. Igen, Sebastiannak van egy beteg testvére, Come on. I'll take you to my uncle's. aki mindent meg akar tenni, hogy meggyógyítsa. Bele van betegedve, hogy segítsen neki. Ugye a szülei meghaltak, és a nagybátyja nagybátyjával élnek. És most őket megyünk meglátogatni, bár a nagybácsi az... Here we are. My sister should be just inside. Aha! Sebastian, where did you... Is that what I think it is? We've been over this, boy. Hey. Shrivelfigs cannot reverse a curse. Nothing can. The sooner you accept that reality, the better. But we haven't tried everything. There is no cure! Igen, ő a nagybácsi. When will you accept that? Never! I can never accept it. Bocsánat, kicsit lag lett. What you've done. Kicsit nagy lag lett. Mindjárt észhez tért. Kegyetlen. Igen, valamilyen átok ül a testvérén. És semmilyen gyógyszer. Semmi nem segít rajta. Sebastian ezt kutatja. Kis tiltott dolgokat is. Hogy meg tudja gyógyítani, de már mindenki feladta, meg már mindenki beletörődött. I'm sorry about earlier. Offos lesz. Those bouts of pain are difficult to bear. Are you all right, Anne? I didn't mean to intrude. You didn't, truly. And I'm all right. The pain from this curse comes in bouts, and often suddenly. It's not anyone's fault. It's nice to meet you, by the way. You must be the new 5th year Sebastian told me about. I am. Sebastian and I met on my first day at Hogwarts, in the Slytherin common room. Oh, the common room. I adored teasing first years about spotting mermaids through the window. I do miss Hogwarts, but I wouldn't mind being at Feldcroft really if it wasn't so dreary now. Between the goblins at the castle and my uncle fighting with Sebastian whenever he's home, it's not the cozy retreat it once was. Sebastian mentioned something about your uncle being an ex-Auror, but refusing to go after Ranrock's loyalists. I must say, I wasn't prepared for him to be as angry as he was. Uncle Solomon is frustrated by what happened to me, and by Sebastian for thinking he can fix it. They both mean well, I know they do, but my uncle is right. This curse cannot be undone. I can feel it.
Sebastian cannot take away my pain. Perhaps you can help him to understand that. I'm afraid it's really up to Sebastian, and his mind seems to be made up. I can only hope he realizes the futility of his search for a cure soon. I'm getting tired. I should probably rest. Thank you for stopping by. I wish you well. Ó, most vannak lagok. És kicsik. Igen. Beszélünk a nagybácsival is. Igen, a Hugi megkért minket, hogy beszéljük le a testvérét, de hát az nem fog menni. Ő tényleg megszállottan ezen van rajta, hogy segítsen a tesóján. I apologize on behalf of my nephew. He doesn't know when to stop. I was about to check on Anne. Did I see you come from the house? How is she? She's all right. She said she was going to rest. Nothing can be done for her. Szerintem a játékban neki egy jó története van I ennek a understand you've tried Sebastiannak. everyone from Nurse Ez egy Blaney jó to St. megírt Mungo's to rész. no avail. We have. My nephew thinks he knows better than the healers. Perhaps the healers don't know everything, sir. Sebastian is single-mindedly focused on finding a way to help his sister. If there is a cure, he will find it. Your faith in Sebastian is misplaced. Some sort of dark magic cursed Anne, and the goblins aren't likely to explain A themselves goblinok, anytime így van, soon. igen, azt Giving her elfelejtettem. A hope goblinok is cruel. átkozták meg sötét The only thing mágiával to a do now is keep Anne comfortable and stay out of the loyalists' way. Hugit. I understand what you're saying, sir. Good. I know what's best for Anne and Sebastian. They are De my itt stubborn adjuk brother's az children. jó fiút, mindenkivel beszélünk, mindenkivel, de biztatni fogjuk Sebastiant, hogy ne adja föl, mert haverok vagyunk, és kétszínűek, és ki akarjuk használni, hogy megtanítsa nekünk a dolgokat. I hope you'll remember what I've said. Good day. I ought to see how Sebastian... Why will he not listen to me? She's my sister. How are you doing, Sebastian? You got a first-hand glance at what I'm dealing with. I apologize for my uncle. I know he's angry, but he's only trying to do what he thinks is best for Anne. He's always angry. He's been angry since my parents died. After Anne was hurt, he only grew worse. It's as though he blames me somehow, always calling me my father's son, as if that's an insult. I'm the one trying to help her. He's simply given up. Both Anne and your uncle seem genuinely convinced that nothing more can be done for her. I refuse to believe that. Anne's pain is more than physical. It has changed her entirely. I miss my sister. And I'm going to get her back. Jó van, a szombati horrorjáték az azért stabilabban fog kinézni. Az internet úgy akarja, de azt nem befolyásolja majd a kapcsolókád olcsósága. Na, követnünk el Sebastiant. All the debris you'll see is from whatever's going on at that abandoned estate. Megmutatja nekünk, hogy hol volt ez a rajtukütés, ahol a családját megtámadták. Up there, on that plateau, is where they cursed Anne. This way. Igen, szombaton horror game lesz. Majd még nem tudom, hogy hány órakor fogjuk kezdeni. De az kegyetlen lesz. Szóval, hogyha a múlt hét szombati streamből kiindulva, hogy az internetem azt mondta, hogy őt nem érdekli ez a közvetítés, és inkább elment.
Aztán így a szombati nap az kérdéses, hogy az hogy lesz, mármint hogy az internet hogy akarja, de mindenféleképpen meg fogjuk próbálni. Jó kis horrorjáték lesz. Én 2 percet játszottam azzal a játékkal, az soha nem játszottam vele. Megnéztem már egy párszor, de az én memóriámmal igazából pillanat, mindjárt kapjuk. Szóval, ja, horrorjáték lesz. A Logged Up nevű indie horrorjáték. Googlizzatok rá. Jó lesz, mondom, én 2 percet teszteltem belőle, már abba leizzadtam. You've made your last mistake. You're really not very good at this, are you? Nice try. Confringo. Let's get this over with. Azt hittem, ezt fogja kitargetolni. Van egy mögöttem. Nem csak egy van mögöttem. Au. Vannak még. Micsoda csapatmunka, Sebastian. That was a bit more than I bargained for. I tried to warn you. Revelio. Na, a lootokat összeszedjük, meg kell a pénz, nagyon sok pénz kell. Rengeteg pénz, a világ összes pénze kell. Hát nekem ez a varázslat kéne. De az nincs berakva. Uno momento. Reparo. Nekem ezt tetszik igazából. Ezt így el tudnám viselni. Amit elbaszok, azt gyorsan vissza is tudom. Na, mondja tessa! Elője! This is where it happened. We smelled smoke in the middle of the night. When we looked outside, flames were shooting from the estate. Before my uncle and I could stop her, Anne rushed out, racing towards the fire, worried someone had been hurt. She came face to face with a horde of goblins, frantically trying to stamp out the flames. Suddenly, an icy voice drifted out from somewhere in the smoke. Children should be seen and not heard. A blinding blast followed. They didn't even give her a chance to run. It seems an awfully violent response to a child. What were they trying to hide? My thoughts exactly. It may be grasping at billywhigs,
But I keep thinking that there might be something here that could lead me to Elvileg where the lehet curse lay. varázslatokat gyártani Might be the only apróba, way vagy to learn mármint nem a what type of játékban, magic csak harmed ugye her, which could help me find a cure. filmben Perhaps is you're right. Piton The professzor loyalists are csinált. everywhere, but they do seem to be De spending a lot bugyó, of time here, de and it's hülye likely vagy. they're hiding something. And at Rookwood Castle. Shall we have a look around? They seem to have set Na. up camp here for a specific reason. They have Kutakodnunk stations. kell, Revelio. nyomok után. Mert itt valamit kerestek amúgy a goblinok, azért jöttek ide. Goblin dig sites like these Na, are itt popping up látszik, hogy everywhere. hát valahol itt volt a házuk. So wonder the Sebastian, ministry isn't doing more. Sebastian családjának. Hát itt elkezdtek ásni. Ugye a goblinok valamit keresnek. Ugye? De most is azért voltak itt, mert ez nekik ilyen Always armed and ready for a fight, Ranrock's loyalists. Revelio. pénz. Mekkora összeg. Mind az egy. Pillanat. A füleses hangerővel meg vagyok áldva. Hát így még annyira nem fogok megsüketülni. Revelio. Loot. Kesztyű. Nagyon jó. Jó van. Akkor azt az oszlopot kell megnézni. Whose home was this? Been abandoned long since I've lived here. Rumor Ja, was nagy összeg a volt. Hogwarts professor lived here once. Centuries Mindet ago. el is rakom That's what I későbbre, ever heard. mert még jó fog jönni. It might be worth taking a closer look at the house itself. Revelio. Sebastian, over here. Do you think that this was damaged by the fire the night that Anne was cursed? Could be. But it looks to me as though this was intentional. Confringo. Nem lehet kirobbantani? This well looks familiar. Nincs már mélerezés. Sebastian, I've seen this before. This house, the well, the view. What do you mean? When? Give me a moment. I'll explain in a second. Aki itt volt az első résznél, volt egy bevezető videó, mikor megjelent a 4 ősi mágus, és kiálltak egy kő szélére, vagy hát egy ilyen szikla szélére, és akkor lenéztek a falura, ahol ugye volt egy kislány, akinek az apja szintén beteg volt, és az a kislány hát főnőtt, professzor lett, mindegy, azt nézzétek vissza, és igazából a 4 ősi mágus az itt állt. És ezt a falut látták. Csak akkor még ott az a kastély az nem így nézett ki. És ezért kutakodnak itt a goblinok. Nem, azt még nem mondom, hogy még kutakodnak, de hogy az a kislány, aki fölnőtt és professzorasszony lett, és annak az apja beteg, ugye ő elment kirándulni, és talált olyan dolgokat, amik másokat érdekelhetnének más célokra. És azokat Sebastian, kutatják this a house did goblinok. belong to a Hogwarts professor, hundreds of years ago. Who? I found Igen, a most pencil mondjuk el stuck in the Sebastiannek, restricted hogy section hát with mi a ezt itt már memory that showed láttuk. this house.
Ugye a merengőbe megmutatta az emlékeit az ősi mágus. És igen, Isadora volt a kislány, aki felnőtt. Sebastian hülyének néz minket. Fogga, lehet, hogy nem érti. They call themselves keepers because they're protecting some Mondhatjuk így is, mert nagy durrogtatója van. It has to do with the vault at Gringotts. Let me see if I've got this straight. Keresnek, lehet vele szépen durrogtatni. Because of something you found at Gringotts, where you ended up via a portkey. You can see traces of an ancient magic that you think Ranrock is trying to harness. And now you've been witnessing memories left by keepers. Elmentünk a Gringotts bankba, nézzétek vissza, azért már pár órát beleraktunk. I think you were pulling my leg. It is all a bit much, isn't it, when you put it like that? The point is, we both have good reason to search this house. You for answers about what happened to Anne, and me for answers about the keepers. Look at this. Someone piled this here for a reason. Na, folytassuk a nyomok keresését. Most már ki lehet durrottani. A stairwell. Mondja, lépcső. Hello, titkos hely. A Harry Potter filmeből ismerjük a kúszónövényt, aminek most nem fog eszembe jutni a neve, de ugye annak a kúszónövénynek egyetlen egy ellensége van, és az a fény. Why bother blocking a stairwell? There might be something here worth a closer look. They've left all of this simply strewn about. Tells me they're after something hát ez az aljas kúszóbab. Igen, itt leírja, hogy kalandjait, hogy miket csinált, elutazott. Nem pontosan, hogy miket csinált, csak úgy nagy vonalon. Hát ez egy napló. Revelio. Erre megyünk, ja. Kalandja során találkozott hasonló emberekkel, akik olyan betegek, mint a agyhalád. Hagyjon. Hol van még valami? Azért jó kövér a karakter. Au. You're not going to believe this. I can see the Undercroft. What? A daydream? Because that happens to me too. Sebastian, gyere már ide, azt dumáljunk már. Lumos. Kell nekem oda menni. I know it sounds strange, but... Honestly, nothing you say sounds strange to me anymore. Fair enough. I can see the Undercroft through this stone wall, as though it's a window. This has happened before. I'm listening. I think it's to do with my ability to see traces of ancient magic. But you said you didn't really understand it, and that you couldn't wield it. That's true, and I'm still not sure what it all means. What I do know is that my ability allows me to travel through these windows I see. Wait. We can get straight to the Undercroft from here. Ominous will be flawed. We can. But perhaps best not to tell anyone else about this for now. Even Ominous. Understood. Well then, invisible, secret, ancient magic passageway? Here we come. I'm tempted to hold my breath. Lumos. Ugye megbeszélték, hogy ezt jó volna egyelőre titokba tartani. Még a kis barátjuk, a vak gyerek előtt is. Hogy ők elmentek kirándulni, így mondják a vaknak, hogy elmentek kirándulni, csak nem láttak semmit.
És igen, ez volt a másik furcsaság, hogy abból a tükörből visszajutottak az ő titkos helyükre. Ami azt jelenti, hogy ha ott volt a Izadórának a naplói, akkor az ott lakottak Izadóráék, vagy lehet, hogy utána ő lakott csak ott, mindegy, azt így nem tudom. Ő ott lakott, és ugye, amit itt megtalált Sebastian meg Ominis, ezt a szobát, ez Izadórának lehetett a laboratóriuma, vagy helye a Roxfortba, mert visszakerültünk a Roxfortba. Onnan az Isten háta mögül. Ugye most megint a kastélyba vagyunk. Micsoda? Anything helpful in the note? A rune symbol. I've seen similar symbols used by the keepers. I've been thinking. A keeper lived in that house centuries ago, and Ranrock and his lot have been searching there. You said that goblins may be wielding some form of this ancient magic. Do you think Anne was cursed by ancient magic? I can't be sure, of course, but I don't think so. I didn't see any traces of it around your sister. Very well. But that doesn't mean it's not ancient magic. There's still so much we don't know about it. True. Hát még kell egy Perhaps pár. this triptych will lead us to answers. Then we'll have to unravel what this all means. Még kell 3000. But now I need to see Ominis. Don't Jó, worry, már nem kell I 3000. won't tell him anything. Did I mention that, apparently, Salazar Slytherin had a secret scriptorium here, in Hogwarts? You did not? Is it Az connected őszbe to se our állok jobban. No idea. Ominis just learned of it. Ugye I'll let you know when I 3000 find out. megtekinti. No Órányi idea our visit to megtekintés Siam kell will ahhoz, unfold hogy to all of this. a YouTube azt mondja, hogy That's a mess. But I'm glad you told me everything you did. igen. I'll be in touch. Hova még lesz egy pár like. Hát elméletileg az alkalmazás úgy mondja, hogy kell 500 feliratkozó, kell napi, nem napi, hanem 3 feltöltött videó és 3000 óra megtekintés ahhoz, hogy te valamilyen bevételt szerezzél. Plusz onnantól 1000 megtekintésenként. Nem, amúgy az, amit elsőnek mondtam, az 1000 megtekintésen kívül, akkor tudom beállítani azt, hogy például live közben valakinek ha tetszik, akkor tud pénzt küldeni. De nem ez a fő szempont, meg ez a cél. Szabadidőmben így is úgy is játszok, miért ne oszthatnám meg. Szóval, meg amúgy is a chatten nagy része barátok vannak, így el vagyunk, dumálgatunk egy kicsit. Aztán lesz, ami lesz. Majd egyszer valaki azt mondja, hogy szar, vagy én mondom azt, hogy szar, aztán. De így jó megosztani, meg tök jó ilyenkor így eldumálgatni veletek. Nem, mint hogyha előtte 8 órát nem töltenénk együtt, de... Na. Így van. Na, itt lemaradtam amúgy a történettel. Mit kell csinálni? Kicsit. Na, itt még ez a... Jó. Na. Mik vannak még itten? Díkkel. Van méterékünk, az... Mondjad, mi hát? Ja igen, Dani, kedves Gábor úr, a moderátor is, ő felügyeli itt a szabályokat.
Ha csúnya szót szeretné, akkor... Igen. Gabi itt rendet tart. Rendet tart. Legalább kiderült, hogy működik. Na. Kicsit ilyen visszarázódok ide a gépbe, hogy azért legyen is valami. Nincsen díkkel. De ott van. Na, most kaptuk meg a... Most kaptuk meg az állatbefogós küldetést, szóval akkor azt mégiscsak veletek fogom megnézni. Innen nem tudom menni. Akkor teleportálunk. Ugye a Dík a kis házimanunk a szükségszobájába. És hát nem a mi házimanunk, csak varázsló létéről ott csepreget. Deek! Ah, Deek is so happy to see you. Deek noticed this bag in the room the other day. You must need it to help with your schoolwork. Deek has seen one of these before. Deek calls it a knapsack. Bemutatom a női táskát. Végtelen az alja. Nincs. Ez nem telik meg. Pleasant little breeze. I have been thinking about something Professor Howard said in Beasts class. That I should study as many beasts as I can on my own time. She also mentioned that poachers have been active in the area. So, perhaps the beasts will be safer with us than out on their own. Ezzel a táskával fogjuk majd befogni az állatokat. You see, the room knew exactly what you needed, and luckily, Dee can show you how to mondom, hogy állat belefér. Szóval a női táska az végtelen, ezt tudjuk. Come along then. Az nem tud megtelni. Az Our first stop will be beyond valahol kész tőle egy... We can leave now, or you can come and find Deke when you're ready to go. Na, persze Deke, menjünk kalandozni. Perfect. Deke loves an outing. Visszaolvasható lesz a chat, csak így halkan mondom. That was a dark time in Deke's life. Deke found himself in service of the cruelest Ja, hogy jött ki az őd? A nasty poacher. Deke hated working for him. He did horrible things to beautiful beasts. Oh, it was during those days that Deke first saw a knapsack. It'll be nice to see one used for good. Na, itt kedves Deke barátunk bemutatja, hogyan kell elkapni az állatokat. Hát itt ilyen kis szőrös pamacsokat fogunk fogdosni. We have arrived. Mindegy, már kimondtam. Szóval. Especially the puffle of puffskeins nearby. It will be nice to keep them safe. All you will need to do is get close, direct the open knapsack toward the Hunter. Mindenki iratkozzon fel Old Hunter csatornájára. Biosok végigjátszás. Ajánlom mindenkinek. Ma került fel az ending rész. Kövessétek be őt is. Szuper a srác. Na, Tatyó. Nagyon jó videókat gyárt a fiatalember. Kövessétek be, Old Hunter. Na, itt vannak ezek a kis szőrös izék. Még egy pillanat, mert ugye ezek itt gyorsan mennek. Én meg, hát, béna vagyok. Szóval... Álljál meg!
Ezt másikat akar befogni. You got one. Akartam amúgy kérdezni kedves új honlapot, hogy ne rakjam be a videók alá a te weboldal címedet. Na, nem mint hogyha rendelkeznék még hatalmas táborral, de akartam kérdezni tőled. Gratulálunk Voltán az 1000 megtekintéshez. És ha nagyon jó weboldalt szeretnétek, újhonlapot.hu, jó áron, fasz a termék. I managed to rescue a puffskein. You can rescue as many as the knapsack will hold. Poachers capture puffskeins and, well, Deke isn't sure what they do with them. Deke is certain they will be safer with you. Now, not all beasts will be as simple to rescue as a puffskein. Deke suggests you next find a beast that can fly. A jobberknoll, perhaps. All right. Where would I find one? Deke knows of some to the west, nesting in a large tree overlooking Hogwarts. But we must be careful. Deke has seen poachers in the area recently. Deke will meet you there whenever you're ready. Ja, még annyit elmondok, hogy az újhonlapot.hu-nak a tulaja egy félisten. Na, repülgetünk. Igen. Akkor most a nap forog. Így. Esküszöm, kéne egy ilyet live-olni, Robi. Ez szerintem az vinné a műsort. Te. Egy saját évbontókat kéne csinálni. Hello, Deke. Shall we continue? Oh, good. Deke was worried about you, what with all the poachers in the area. Perhaps we should work quickly. The jobberknolls are just here in this large tree. If it's helpful, Deke has seen Levioso use two slow-flying beasts. Easier to get in close and use the knapsack. Then I shall go and rescue a jobberknoll. Good luck. Deke will be waiting. Na. Itt már kellene fog használni a kis képességet, mert ezek gyorsabbak. Arresto momentum. És örülnénk neki, hogyha azt targetolnánk ki, amelyiket én akarom. Beszíkottuk a kis madarat. Not going to hurt you. Valaki nem nézte meg, hogy fiú vagy lány? Hát viszünk még egyet. Gyere ide! Arresto momentum. Everything's all right now. Na. Már is befogtunk már 3 állatkát. I rescued a jobberknoll. Deke hopes your jobberknoll finds the knapsack nice and cozy. Poachers want them for their feathers and are not kind when they Ezek gather amúgy them. aranyosak, szerintem ez egy fajn kis, Just one ilyen kis that Deke mellékes knows dolog of. A benne. herd of moon calves. Bár They annyira live nem in a mellékes clearing of már trees azért. up this footpath. Deke will see you there. Ebbe minden belefér, ebbe...
Most... Én tudnék most olyan dolgokat mondani, csak nem szabad. Ebből nagyon sok minden belefér. Gyors utazási pont. Uno, oké. Mondja Dick, mi a kövi? Hello, Dick. Is this the clearing you mentioned? It is. Ugye, amúgy faintáska. És el tudnám fogadni, lennének ötleteim a használatára. So, unfortunately, unless you have a way to hasten time, you might sometimes have to wait until nightfall to see them. Na. I shall go and find a moon calf then. Deke will be waiting for your return. Na, akkor most olyan állatkákat kell befognunk, amik csak este vannak. Szóval gyorsba alszunk egyet, vagy hát nem alszunk, csak várakozunk. Váltunk napszakot. Nem is nagyon voltunk éjszakában. Nem rémlik. Na. Este lett, úgy fúj a szél, hogy az a köppenyt azt elviszi. Hát az... Jajjaj! Megijesztettem. Messze van. Elszalad. Megvan. Hát ez sajnos nem az inventory, de amúgy igen, az jó lenne. Hát tudnám díjazni, hogy elmegyünk egy kis cuccvadászatra, aztán kiírja nekem, hogy tele van a hátizsák, mert ez a táska volna a hátizsákom, akkor most megijedtek az állatok. Gyertek vissza, kicsikék. Ezeket az állatokat még inkább a Legendás Állatok című filmben voltak, szóval ezek annyira nem voltak Harry Potterben, vagy nekem mondom, nem nagyon rémlenek ezek. Lehet, hogy benne volt egy-kettő, de Legendás Állatokban szerintem az összes benne volt. Meg ugye a táska is, igaz, hogy nem úgy néz ki, mint a filmben, de ugye ott is végtelen volt a táskája a Szalmalának. Amúgy nem tudom, miért fogtam, ja, tudom, miért fogtam be kettőt, de nem volt a küldetés része. It was a bit trickier than the others, but I have a moon calf now. Another beast, safe and sound. Shame we didn't see the moon calves dancing. It's a marvelous sight. Deke supposes you're finished here. He'll be able to rescue many more beasts, but for now, let's bring the ones you've gathered back to the room. All right. Deke will meet you back in the room whenever you're ready. Na, megyünk vissza a szükségszobájába. És ha visszamentünk, akkor illene már megnézni a cuccokat, miket gyűjtöttünk össze. Meg a talentképességeket is megnézzük. Nézd meg, Gabi, ott a manó is már betöltő képernyőn is söpröget varázsló létére. Deke thinks you should be proud. There you are. Now, we need to show the beast you rescued their new home. But, ez a rész not is olyan enough room szép to lesz. let them out here. Hát, hogy Imagine all those beasts running amok. That wouldn't do Ossal it at all. egyenlő képminőséget tudok Perhaps if you mutatni. focus on what your beasts need, the room will provide. Na, megint gondoltunk valamire, amire most ugye szükségünk van, és mire van most szükségünk, hogy az állatkákat elrendezzük. Hát mi erre gondoltunk, de hát ez tippike. You've done it! But what is it?
Deke isn't sure. Only one way to find out. Meet you inside when you're ready. A szükség szobájában a mesterséges intelligencia az jobban működik, mint nálunk, mert itt rágondolsz és az lesz, amit akarsz. Hát a táska nagy volt, akkor ez a szoba kicsit nagyobb. Look at this! It's amazing! Where are we, Deke? It seems to be a place for your beasts to live, a vivarium of some sort. Oh, your beasts will be quite comfortable here. They'll live healthy, safe lives. Perhaps you want to release them, let them see their new home. Ja, hát igen. Igen. Na. Akkor ugye elrakhatunk 12 állatkát ide. Most úgy nézem, hogy sikerült párokat befogni. Hát nem. Ez ilyen... Na mindegy. Szóval berakunk mindent. Nem rakunk be mindent, mert bemutató küldi van. Hoppá! Atyám meg, that's okay. Deke thinks the vivarium will be a fitting new home for your beasts. Indeed. I only hope we'll have enough space for all of them. Deke hopes so too. But if you do run out of room, Madam Peck at Brood and Peck in Hogsmeade will help to find safe homes for them. Any beasts that the room can't hold? Yes, she's well known for helping to care for beasts in need, and she'll Hát itt azért békében élhetnek az állatok minden idióta köcsög embertől. Well fed and groomed will provide you with valuable magical materials, such as puffskein hair. Nem pörizünk, Gabi, nem If you gather pörizünk. some magical materials from your beasts, Deke can show you how to use them. Ja, itt azért lehet állatokat tartani, meg ha nem lettem volna béna, akkor már kapásból lett volna 2 darab pár, és akkor... Na, pörisek, amúgy... Halkan mondom, hogy jó pörit én is ennék. Na, gondozni kell, ami nincsenek kirakva. Szó, akkor kell nekünk ez. Ugye 2 dolgot kell, mert én is arra gondolok, de az nem cuki, azt nem mondom. De 2 dolgot kell velük csinálni, meg kell tisztítani a bundájukat, mert meg kell őket etetni. És akkor adnak tört, ő jelen pillanatban azt adott, vagy adnak valamilyen lootot, amiket föl lehet használni egy kis upgrade-hez, ami jó upgrade-ek. Hol a madár? Én miért fogom azt a szart a kezem? Ez remek. Madárka az elment. De van rá egy kis cheat. Gyere ide! Ja. Hát olyan kis pedigree. Hát most... Panír alatt a miau is wow. Vagy
Csip. Na. Beszéljünk Dickkel. I've collected some magical materials, Deke. Now, Deke can show you how to use them. First, you'll need to use this spellcraft to conjure an enchanted loom. An enchanted loom? Exactly. It will allow you to use your magical materials to weave magic into the very threads of your clothing, making your clothing more useful in a variety of ways. Why don't you try it? Deke thinks you'll be impressed with what the loom can do. I'll go and experiment with the loom now. Na, igen. Még jó, hogy amúgy most tettem el az építkezős képességet. Nagyon boldog vagyok. Mert oda abba a sarokba kicsit kell raknunk kell enchanted loomot, és tartjuk a piroshoz méltó szokásunkat. És akkor itt jön az igazi MMO rész. Ruha upgrade. Zsír. Na. Az a lényeg, hogy kétfajta upgrade-ünk van rajta. Vagyis mondjuk így. Ezt már kapásból csináljuk is meg. Mert ez már 6 dammal több. Így van. Akkor a másik fajta upgrade, vagyis akkor trades. Itt vannak ilyen speckó dolgok, amiket be lehet pakolászni. Itt van a kis Diffindo, kedvenc varázslatomnak egy kis extra damage-ettől. És majd szerintem ezt is fogjuk használni, mert ez meg a krúcius átok ott növeli. Azt fog? Ezt. Igen. Jó lenne már, hogyha meg lennének a főben járó átkok. Hát van benne egy pár, amit így meg lehet találni a játékban. Egy pár ilyen trades van benne. Van, lehet neki nyomni, igen. Hát abból csak ennyi van meg. Hát nem sok. Na. Ilyen kék szarnyaink van? Vagy zöld szarnyaink vannak? Hát az remek. Nem akartam ugrani. Most nézzük Geart. Megnézzük a cuccokat, hogy van-e valamiből jobb. Akkor itt úgy nézünk ki. 5-tel több dam. Gyere. Gatya. Jó. Csál. Az nem jó. Egyet több. Ez ugyanilyen, de nem baj. Fölvesszük, nem így fogunk kinézni. Amúgy elég gáz, hogy még nincsenek. Nincs. Még vannak zöld cuccok, de... Na, hol van a mógus professzor? Itt van. Jó. Azért raktam ezt inkább be, mert ebben lehet raknunk trétet. Ebből sincs. Nem tudom, hogy itt lehet azért még farmogatni. Bőven. Szóval, visszamegyünk. És akkor már bele is pattintunk ide. Rosszat nyomtam, ezért kell nekünk trét. Hát én akkor Diffindót így már nyomnám is befelé oda. Ó, hogy rohadnál meg.
Egyébként nagyon sok ruha van benne. Még nagyon sok transmog funkció. Nagyon sok mindenből lehet választani. Hát ez egy szarcuc. Szóval csak egyes szintű. Hát mindegy. Jó lesz. Majd szerzünk jobb dolgot. Bár lehetett volna upgrade-elni, de... That came out nicely. I should show Deke. Tökömet ebbe a fülesbe. Na. Akkor most már tudunk állatkákat befogni. Azokat majd beretjük útközben. I used the enchanted loom, Deke. Wonderful. Will I be able to weave even more powerful magic into my clothing with the loom? You will, by rescuing even more powerful beasts. For now, however, Deke suggests you explore the vivarium and get to know the beasts you've already rescued. Ja, úgy PC. Van benne... Fiú, lány, fiú. Kocsmáros asszony. Ez nagyon PC. Ez túl PC. Túl PC. Thank you for your help, Deke. Igen, légy szíves, kérlek. Szia, Tiamér! Jó éjszakát! Meet me near the ruins of Falbutton Castle. After dark. Holnap, Tali! Do not tell anyone. Na! Nem. És a fiú, lány, fiú, kocsmáros asszonynak is barátnője van. Na. Van még egy durva fél óránk. Igen, van, igen. De mondom, barátnője van. Semmi gond. Másikkal sincs semmi gond. Ne legyen cancel. Jó. Van egy net is küld, azt szerintem hosszú. Jó. Ez... Azt a Gabihe! Azt a rohadt! Jaj, bekönnyeztem. Hát igen. De az ügyfélszolgálatos ő van. Ez nem a reklamációs rész. Ő nem fogad. Hát, hogyha ez most az, amire nem tudom, én most valamivel elszórakoztattam most hirtelenjében magamat, de lehet, hogy nem egyről beszéltünk, de... Na, de innen most miért nem tudok oda menni, vagy sehol nem tudok menni? Kézen kiégtem. Jaj.
Ahogyan azt van az inni. Ez kegyetlen. Jó. Megyünk Sebastianhoz. Anything to do with the dark art should be avoided. It's too risky. Anything to do with Salazar Slytherin is worth the risk. I can't agree. And I'll not say a word more. I'm sorry. I won't give up. What were you and Ominous speaking about? He's being ridiculous. Apparently Salazar Slytherin had a secret scriptorium here in Hogwarts. Ominous swears it was used for the dark arts, so he wants nothing to do with it. Ooh. I reminded him that Anne needs a cure. This scriptorium could hold the answers we need. Hát ez a küldetés nem fog beleférni ebbe az időbe, de ezt mindenképpen meg kellene csinálni. Hát Crucius átkot megszerezzük. The dark arts do pique my interest. There's more to dark magic than people realize. Most kell odafigyelni a párbeszédre igazán, legalábbis nekem, hogy ne szóljak be itt. Ominous's family history is personal to him. I understand. You needn't tell me if you don't want to. Szükséges elmondani. You, I'd be begging for more details. Menjünk. If you learn more about that scriptorium, let me know. Fair enough. Watch for my owl. I'll have news soon enough. Ez egy jó képesség. I'll make Ominous understand. He'll change his mind. Na. Nem? Még nem megyünk oda? Sebastian, mondjál nekem valamit. Mi volt ez a hang? Revelio. Akkor nem megyünk még oda, Sebastian? Mondj már valamit, nekem kell az a képesség. Nem megyünk még oda. Tudj meg, Sebastian. Még nem megyünk oda. Minden rendben van. Nincsen brain down. Jó. Akkor elmegyünk így a végének is. Nézzük az Uranuszokat. Mert nagy dologban már annyira nem szeretnék belekezdeni. Nem fogunk beleférni az időbe. Egyen meg! Majdnem már néha olyanokat mondtok, hogy sírni tudnék örömömben. De jó! Sziasztok! No. Akkor most nagyon PC lesz minden. Na. Egyen meg. Tetszik nekik a játék? Tessék a Harry Pottert lassan majd lehet ám elővenni. Jó, azért még nem annyira, de... Na. Azért Harry Potter az kötelező lesz. Srácok, apátoknak mondjátok, Harry Potter
And your reading is the dragon. That's exciting, I suppose. Perhaps you're due for an adventure. Ladies. Professor Shah. Astronomy is not divination. You won't find the mysteries of the cosmos charted out on your palms or at the bottom of your teacups. Nagyon helyes. Alas, the heavens remain hazy to the starry-eyed. Now, if you were to Okosan, devote de yourselves to nagyon helyes. persistent and painstaking observation, you just might catch a glimpse. With that in mind, please take your telescopes. Tonight we will be on the observation deck. Na, megyünk csillagokat nézni. Jó hideg lehet egyébként, hogy mindenkit fázik. You can share with Mr. Takar. I can adjust that for you. No, bring it into focus on your own. Na, nyomunk egy kis fókuszt. Ó, Robi, forog a nap. All of you to put in your stargazing hours outside of class. Is that clear? Nyomtunk egy fókuszt, azt hello. A kis griffendéles pázik. Látjátok? Ezért nem lettünk griffendélesek. Is that clear? Dismissed. Hello. I don't believe we met Hello. officially. I'm Amit. I'm something of an astronomy buff. Hello, Amit. It's nice to meet you. Did I hear Professor Shaw say that you don't have your own telescope? I have a spare one you could borrow for the rest of term. I am Amit. Hello. Service desk. Le fognak tiltani. Kösz. That's very kind of you, Amit. Are you sure you won't need it? I'm certain. It's my old one. I finally got my hands on the new Celestia Megkapjuk a régi Contempla. teleszkópját. Amit egy rendes ember. I mean, of course you have. It's only the pinnacle of all personal stargazing implements. But my old model's not too shabby either. Goblin cut glass, first-rate optical enchantments. Hate to think such a fine instrument is just collecting dust. Well, thank you, Amit. Think nothing of it. Anyway, the telescope's in the storage room right underneath us. You can't miss it. I have some, reading to finish on the lower deck. Come find me there afterwards, and bring the telescope. There's something I want to talk to you about. Na, elmegyünk Amittal a teleszkópjához. Tried to put off my stargazing as long as I could. Mit mondasz? Lot of good that did. How am I supposed to find Sirius when my hands are too cold to use a telescope? Kinek van problémája? Griffendéles gyerek. Az hát, tehát az pofázik folyamatosan. Griffendéles. The perfect night for... Oh, hello again. Na, mondjad, Amit. Where did you say that telescope was? Sitting in the storage room beneath the top deck. Look for the smaller set of stairs on the main observation deck. Thank you. Of course. Hurry back once you found it. Hát igen, a Gálik professzor asszonságos, őméltóságos, botanikus fő... Akkor nagyon lementem. Akkor fönt van? Ja. Okos gyerek, nem látja, hogy merre mutat a nyíl. Loot! Ott van az új köpeny. This was his old telescope. Looks practically brand new. Egy kis XP.
Hát azért még a 19-hez kell. A pristine night for stargazing. Bocs, csak picit ellenszenves nekem a személyisége annak a fiatalembernek. És ma jó napom volt. It's nicer than I'd expected. A játékokba vezettem le a mérgemet, nem a valóságba. Ez egy fontos dolog. But there is, something else. Yes, what is it? You remember those astronomy tables Shaw was going on about? It just so happens I've been reading up on them a little myself. And it seems there may be one right here at Hogwarts. I believe we could use it to find hidden constellations. And you need someone to help find it. I do. Are you in? No one from the Gobstones Club will go with me. Na, amit van még 14 percet elmondani itt a hülyeségedet. Well, they are cowards. Let us get moving while the stars are still out. I'll show you how to use that telescope once we get there. I promise. Ma nem volt túl akciódús, mi? Ez gáz. Majd hónap. Bízunk benne. No need to convince me. Let's get going. Brilliant. You won't regret it. Shall we? Ez egy fontos dolog, hogy nem a valóságban vagyunk agresszív állatkák. The table is on a castle wall ahead. Look for a stone platform, something that doesn't quite belong. We'll know it when we see it. Onwards we go. Akartam kérdezni, amit te nem tudsz futni? Were originally marked by centaurs for ritual stargazing. Na. It is nice having a fellow stargazer to explore with. Kicsi csillagom, gyere már. It is good to leave the classroom now and then. It's not that creepy out here at night, is it? The Gobstones Club are cowards. Here I am, charging ahead. Why don't you lead the way? If you're sure. Hát ő kicsit fossilis állapotba került. A little foreboding. Így fél. Kicsit félős, de nem kell félni semmitől. Mert Haggivel Harry itt van. As I expected. Confringo! More cobwebs. You don't think any spiders might be lurking about? Nagyon kis félős az, amit barátunk. Nagyon félős, nagyon hisztizik. Nagyon hisztizik. Egyébként ez, ha be van ide addolva a chat, az utolsó üzenetnél pont ott van a kis szívecske, és nem láttam, hogy mit írt a Gabi oda. Ilyen... mindegy. Gabi, lassan valami kell kezdenünk a Twitch-el, azt oda átmenni. Na, az a lényeg, hogy úgy kell forgatnom ezt az izét, hogy jó legyen. Jól megmondtam, mi? As soon as you've lined up the telescope, we will be able to fill out our star chart. Ja, jó, oké, már megvan. Hát szalléra. I was right about the tables. They really are gateways to the far stars, just as the book said. And your contribution was invaluable. Rest assured, you shall be credited in my memoirs one day. Most már látom, mit írtál. Azért Twitch-en kicsit interaktívabbá tudjuk tenni a chatet, nem? Új honlapot.hu, van Twitch-ed? Thank you, Amit. I look forward to reading them. And I look forward to writing them.
this is only the beginning. You will find more tables like this one throughout the grounds and forest, all beckoning to be discovered by a worthy astronomer. And if I have ever seen one, it's you. Oh, and about my old telescope, don't bother returning it. You should keep it. That's quite generous. Thank you. You are welcome. It has goblin-cut glass and a gobbledygook inscription. I'm practically fluent in gobbledygook, you know. It's all in the throat, really, gobbledygook, you know, and how you pronounce your R's. Beszél. Yes. Anyway, glad our adventure was a success. I will see you soon. Na, adja XP-t. Igen, innentől újabb kis miniküldetéseink lehetnek. Ilyen csillagokat kell nézegetnünk. Never do get tired of seeing the astronomy tower at night. What a view. Hogy lehet, nem biztos, nem izgi. Egyébként 100%-os kell, de mi nem 100%-osat csinálunk most. Jó, van még 9 perc. Szerintem a szokásos inventory checket megcsináljuk. Hogy állunk. Szóval, nézzük, van-e új challenge-ünk. Mennyi főküldét csináltam meg? Várjál? Akkor... Na, de tényleg volt egy kis harc. Még ott valahol az elején, de hát... Jó, ezt kaptuk meg. Goblin ezüst ellenállást, hát... Ilyet nem. Legjobb vagy. Vesztek. Ott, na, a halálfaló maszk megvan, és akkor, jó sok minden kell még, és akkor megkapjuk majd utána a dárkos sálat, és ez nyaklánc, ez nem is sál. Mondjuk egy kis kép alapján, uncsi. Se baj, megnézzük majd. Akkor itt mit kaptunk? Aha. Kaptunk még egy skint. Sára. Az ma sára. És... Itt ősi varázslat. Ott fogunk majd, hogyha upgrade-eltünk cuccokat. Az meg lesz gyorsan. Szerintem majd most fogok streamen kívül begyűjteni állatokat. Majd holnap. Most majd PS-t fogok állítgatni. Jó. Akkor... Cuccok. Na. Köpeny. Jó legyék. Zsír. Plusz 5 dam. És ezt is lehet upgrade-elni. Egyébként annyira nem borzalmasan rossz. Nem vészes ez. Úgyis visszarakom a feketét, mert halálfalók vagyunk, ezt tudjuk. De egyébként nem rosszul. Jó, meg akkor megnézzük milyen maszkot kaptunk. Na, hogy nézzünk ki benne? Vélemény? Ez legyen, vagy maradjunk a Harry Potter szemüvegnél. Hát ez... tudom. Vagány is, meg nem is, gagy is, meg nem is. Nem tudom. Legyen inkább szemüveg. Nem ez. Hol van? Jézusom. Igen. Ja, akkor visszarakom a Harry Potter szemüveget, szerintem az jó lesz. Jó. Oké.
Hát de ez, hogy ez még 11-es. Mindegy. Kell szerezni, kell farmolni. Hát, lehet, hogy holnap el kéne, vagy... holnap péntek van? Holnap péntek van. Ja. Hát holnap el kéne menni, csak úgy random kalandozgatni. Barlangokat felfedezni, meg ilyeneket. Persze miután megszereztük az első átkunkat. Ott jó is lesz. Mondjuk holnap nagyok streamelnek ezerre. Pénteken 7-kor. Se baj, nem is ez a lényeg. Szerintem az lesz. Megszerezzük az átkot holnap. Farmolunk egy kis cuccot. Utána folytatjuk majd a sztorit. Szerintem ez lesz a holnapi tervünk. Mert borzalmasak ezek a számok, hát ezek katasztrofális. Ezek itt borzalmasak. Jó, na, bocs, még egy másodperc. Na, van egy pontunk, egy talent pontunk, azt gyorsan megnézzük, hol tudjuk. De is ezt használtuk. Basszus. De baj, lehet, hogy ezt már elrakom az izére. A Blood Curse-re. Ez jó lesz, ezek jók lesznek. Moving Curse. Így nagyon jók lesznek ezek az átkok, nagyon jók. Akkor ezt elrakom. Ezt az egy pontocskát. Ezeket nem nézzük át, ha nem kellenek. Jó van. Nézzünk mi egy. Hát így a Quidditch pálya lesz akkor a záróképű mára. Azt a kutya mindenit. Ellen moskázósodott a lábam. Hát srácok, köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Ma is rendületlenül jelen vagytok a Harry Potter kalandozásaink alatt. Én ennek borzasztóan örülök. Üdvözlöm a kisrácokat, üdvözlöm a nagysrácokat. Köszönöm szépen, hogy itt vagytok minden este. Tőletek. Próbálok javulni, minőségügyileg, hogy nektek jobb legyen. Elég lassan halad a projekt. Köszönöm szépen, Gabi, a mai segítséget. Legjobb vagy. Aztán mindenki pihenjen. Mindjárt itt a hétvége. Legyetek jók. Sziasztok. Pá.